hány óra, vagy 77 óra működik, a mi gondolkodásunkkal, európai gondolkodásunkkal, az egész Amerika is, ez eléggé távolságban. Hát itt lesz a vallás. Én mondtam a mesternek, hogy buddhista, hogy számomra Buddha mindig is azért volt szimpatikus, mert ilyen nagyobb ember, mint én ábrázolnak, tehát ő valószínűleg másért kérdő. Szeretném megmutatni dr. Robert Lanosz Cifruta Magyar Saloni templomnak a főpapját és a megalapítóját egyben, és akkor ők meg meg kell, hogy mutassa be a Zsimon idei Saloni papot, mester. Köszönöm szépen a lehetőséget, hogy itt lehetek első alkalommal, és hát valóban szeretnék sokat bemutatódni, vagy beszélni. Vagy így, vagy valahogy hallottak volna, vagy egy rossz hírről, vagy egy jó hírről. A mesterről szeretnék beszélni, ő egy 32. generációs Shaolin pap, a Shaolin templomból, és most eljött ide, hogy kapunk egy lehetőséget, hogy megmutassuk, hogy mi is a Shaolin Kung Fu, hogyha itt akarják tenni. A mester 26 éves, 77.600 óra áll mögötte gyakorlásban, ami magában is ideje volt, ha valaki valamit ennyi ideig tud folyamatosan csinálni, az lehet. Oké, nagyon boldog, hogy itt lehet. I'm living in the temple, Shaolin Temple in China. A Shaolin templomban lakik Kínában. I'm training Shaolin Kung Fu is 15 years. 15 éve foglalkozik a haszonészettel. The Kung Fu in Shaolin Temple is second Kung Fu. A Kung Fu csak második helyen van az ő életében, és a Shaolin Kung Fu van. First time they learned the Buddhism for meditation, for insight, for heart, breathing the heart. Az első lényeg, legfontosabb, hogy a szívedet, a lelkedet tudod készíteni, és utána tanulod meg a Kung Fu. Now I am this 32nd generation Kung Fu monk. Ő a 32. generációs Shaolin monk. Today I'm happy to be here to see everybody. I hope is everybody to know what is Shaolin Kung Fu. Reméli, hogy mindenki meg fogja érteni ezután, mikor látja őt, hogy mi is az a Shaolin Kung Fu, mert azt szeretném megmutatni. Köszönjük szépen! Ja, azt még elfelejtettem mondani, hogy a mester az a 3 jelent. Az ő feladatuk az, mint évezredeken át, hogy kimentek a templomból és terjesztették a Shaolin Kung Fu. Tehát, hogy emberek megismerjék, hogy mi is az a Shaolin Kung Fu. Köszönjük szépen a figyelmet! Always in the beginning, from inside, taking the qi. Legfontosabb, hogy a belső qi kell befejezni. So now I learn a little bit. You can see what I can take in qi. Egy kicsit megmutatja, hogy lehet az először. Okay. They always taking qi. Belépéssel kezdődik. Problem is where? Hol van a probléma? It's here. Ez a térben van a probléma. Az ütés kísérletet? Strong. The problem is where? Hol a probléma? It's here. A vállán. The qi not going come here. Azt mondja, az erő nem megy át ezen a vonalon. The Kung Fu, Shaolin Kung Fu, taking the qi, Shaolin Kung Fu, a qi a hasba, always come to here. mindig az ökölbe érkezik. And Vagy rúg. it's over.
disagree. Always how he Attól hányan vezetett. Ha lába akarja, oda koncentrálja a kézbe, akkor kézbe. they don't give the people time. Nem adnak időt az embernek fölkészülni. Hát, hogyha valaki megtámad egy papot, nem adnak neki időt rá fölkészülni. The first time you think, okay, I want to go, you like you go. Először megmondod, akarsz menni, és akkor el is indulsz. Hát meg is indulsz. Hát veszed fel az előtt. Okay, now you do. Na most próbálj. Gondolom téged. Először téged, gondolom, The second, you thinking, I want to. And then you make a decision. és utána lábad oda. Nézd, gondold. Go. Okay. This is fine. Azt mondja, ez jó. Kezdésnek jó. But he needed to master. Azt kell csak csinálni, Because your first time, I don't need you to do this way. This is a short time. I need you that you do this. You want ezt akarod csinálni, you want to keep it this way. You get too far. elrugod messzire. So let's do again. Okay, this body is wrong. No, body goes straight. Azt mondja, a testet előre dől, a testnek előre kell menni. How? Change. Oké. Now Yes. you punch. Most rúg, kicking or punching? Kicking. Oké, így rúg meg a pártát. Okay. Once again. Még egyszer. Go. Okay. Once again. Még egyszer. They're working. Oh, in here. It's in here. They're not working body. Viszont a testnek is dolgoznia kell, nem csak a You lábnak. need a body. Body. Szeretnéd a testet menni előre. Notice, okay, working here. Working here, not enough. Nem elég. Not enough. You want to use the body to push you. Body to push you. Tehát előre. Not like that. People, body to push you. We need a body. A mester csak segíteni próbál. Semmi rossz szándék. Go. Ja, ez már jó. Very good. This is a new need to get Az egy kicsit gyakorolod, és jó is. Még egyszer. Okay. Now, the future, you do this. Jövőben így kell majd. Ez a jövő. Ez a jövő. How can you? The second, or you can do this. Nagyon erősen tud a mester különben, nagyon nehéz megfogni. Bármi utána megfoghatja, úgy gondoljátok. Nagyon erősen. Tényleg, 65 kiló csak, de járnak hozzánk 100-110 kilós emberek, nem tudnak megállni, megrúgja őket a kóval. Ez a belső erő miatt van különben, mert onnan jön az erő. Okay. Now, this is a kicking. This is a kicking, only a punch. Now I told you a little bit how can to take the people come down. Aztán megmutatja, hogy kell levinni valakit. Anélkül, hogy igazából bántaná, de azonnal legyen szeretet. Two times, the kicking this one, Coming out. in, out. This is a very second, pushing.
3 times. Harmadik. Testterület. Yeah. This is always a PowerPoint to put you for the people to come down. Azt mondja, háromféleképpen megmutatta, hogy kell valakit levinni, annélkül ezt nem kell túl sokat gyakorolni tudod, mert ezt nagyon hamar meg lehet tanulni, és nagyon gyorsan, effektíven le lehet szerelni valakit. Your first time, the people, Első alkalom. you want to look you. Working? Okay, no. You want the leg coming. Szóval látod, hogy jön a lába. Okay, the leg coming, punch in time. You can do a lot of things. Okay. Sokféle dolgot lehet csinálni, amit látunk, ez egy tigris csapás volt, ez nagyon veszélyes, tehát ezt tényleg szortán nem lehet használni. Semmiféleképpen. Nézzük meg, amikor erő van benne. Teach you one thing. Egy dolgot szeretném megmutatni. You punch. Kick here. Punch. And then you put it here. This is punch here. And here. Liger. Zsolt, rúgjál egy tetszett állni. The liger, I put it here. You punch it here. Just 3 times. I need it. Yeah. Punch. I want to put it. So benne. Okay, once again. Még egyszer. Végig. The time is loose all the time. Nagyon sok időt elveszek. The beginning. Go. No key. Time. Punching here. Nem is tudja belőle. Nem is tudja a pályát feltűnni. You want to not keep it tight for the people. No. Okay, once again. Igen. Okay. Thank you. This is the Picit megmutatom előtt. wait. You wait after me? Oké. Most én szeretnék mutatni egy pár dolgot, amit akár egy fogás is. Lehet az egyik kézzel, lehet a másik kézzel. A lényeg az, hogy a hárítás közben a test elmozdul. És eltolom magamon, hát nem lehet mindig megölni valamit, vagy megölni, vagy megfordítani. És ez egy rendőri intézkedés, ez nagyon fontos. A lényege az, hogy maga a fogás ne érje el a testet, és akkor a másik se érje el a testet. Ez a lényeges része. Tehát két egyszerű mozdulatról van szó, és a légzés előre, ez 2 pontot támad. Ha igazán megütöm ezt a pontot, akkor ott meg is áll a harc, tehát meg fog állni. Abban a pillanatban meg van ütve. A következő mozdulat az egy átfogásos és rengeteg a részeg ember, akik igazoltatnak, rengeteg az ember, aki nem fogja magát megadni. Ezek csapkodnak, és ezek az ütések vagy kapaszkodások, ezek nagyon lényegesen jelentkeznek, valamit megállom, és így áthúzom rajta a fejem. Ez egy egyszerű mozdulat. Akarom, hogy lássátok, hogy ez nincs begyakorolva, ez nem valami rutin dolog. Jól a válhoz, és hogy kapaszkodik el fog menni, és a rendőr mindig le akarják menni a földre. Nem leülni akarják, hanem leülni akarják a földre, ez a nagy többség. Ugyanis nem mindenki tud ütni, csak csapkodnak. Fogni viszont mindenki tud. Oké, akkor nézzük, ezt csináld lassan, hogy érthető legyen. Mozdulat van, és jön a kéz, ebből fordul át, ez megállítja a támadót. Így megáll. Nagyon dinamikusan és erősen megy, és ezt megpróbálod megvédezted? Ezt próbálj meg erősen megcsinálni, de dinamikából. Hogy nyúlnál a választ. Lehet akár megnézni, meg minden területen. Az ütés különben veszélyes, úgyhogy érdemes úgy gyakorolni, hogy beszélünk, nem rögtön az artérián. Jó? Következő, mondjuk most legyen egy olyan ütésed, ahol van, mit tudom én, fogás, jó? Fogd meg a kezed. Jó. Rájön előre, fordul a kéz, és ha nem tud kiszabadulni belőle, nem elég erősítés, meg fogja őt fogni, fogd meg a kezed. Erősen. Ebből a fogásból kell tudni, hátrányolni segíteni meg ellen. Következő. Ez már komplikáltabb, de mindig bejön.
Fogd meg a nyakad, tessék. Na, egy. Mi van ilyenkor? Tolom el, vagy próbálok párni. Ez a, amire rögtön elsőnek gondolok. Amit kell tenni az ez. Megint szintén a légzés, megfog maga a támadást, terülnek a támadást. Kész. Ezután lehet nincs, mert nincs semmi gond. Hát fel. Hát valahogy így néz ki. Foglalnak? Mondjuk itt van a kezem, a papír a kezemben van. Leülünk, nincs semmire idő. Ez. Nagyon fontos. Leülünk, nem nagyon tudnak ezen állni. Azonnal leviszik a folyamat. Jó? Oké. Következő. Nézzük meg fogd meg a kezem. Jó? Vagy üssön meg egy szíves. Oké? És ráncsál vissza, mert ilyen előfordulhat, hogy valaki gyors. Ráncsál magadhoz. Ahogy gondolod. Jó? Úgy fog kinézni, megpróbálom lelassítani ezt, hogy jött az ütés, nem vagyok rá felkészülve, tehát elhárítom, és ha ebből fog, vagy rám, vagy bármit próbál csinálni, húzni, és feltenni a politikát hozzá, ez légzés megint. Nem tudja többet összetartani a kezét, gyomról felé kell ülni, nagyon veszélyes az ütés, tehát vigyázni kell, és egy fordítással átviszem a másik oldalra. Tehát valahogy így néznek ezek ki, gondolok ki. Így néz ki lassan, és 1, 2, 3, ez a combos, ez nagyon fontos, föl innen lehet vinni le, vagy akár együtt is le lehet, egy pillanatot készen van. Ez vártényeket tanulni a van. Ha szépen a dolgot, és megnézem csak a gást, tudják? Innen már nincs is szó. Tehát ez remélem, nem tudom, hogy ott már valamit szóval, de ez remélem, hogy ez széles. Jó? Hozzá egy már nincs széles. Húzzuk. Ugyanezzel az dinamikával fölhúzunk fejre. Nem lehet jól élni, ha nem és innentől kezdve végleg a harcnak. Testen. Rugás, és mozdítunk kicsit, jön vissza, térbe. Kész. Ezt rendőr nem teheti meg az utcán. Viszont rúgni tud. És ez fontos, megmondom még jó a combos, rendőrnek is. Azért, mert nem csinál vele semmi végséget. Semmi. Egy combosból egy ekkor elég. Ennyi. Meg van fogva. Ennyi, csak nem van. Ha így megrúgom, tehát van időm. Vége van. Oké? Jó. Ez a haláltéknek az ütése. Ilyet nem szabad. Egy rendőrnek. Ez ennyire veszélyes. Csípőből történik, légzéssel. Test. Most megmutatjátok a botot. Shaolin Kung Fu volt, nem az a pici bot, ami nálatok lesz. This step here is very small because here you don't have this here to be trained. Azt mondja, ez a bot egy kicsi neki, mert itt Magyarországon nem találtuk minket, ami jó. No, but this is just only one weapon. Ez csak egy fegyver a 18-ból, aminek ő mestere. In the Shaolin Temple, have 18 weapons. 18 fegyver létezik a Shaolin templomban. But you know, you should learn. That I just want to show a little bit how to read the weapons.
azt hiszem valamennyi nyelvében megköszönhetjük mind a két mesternek azt, amit mutatta, és reményeim szerint, ha nem is tömegesen, de talán az itt jelenlévő fiatalok köréből néhányan követőjévé válnak ennek a stílusnak, és nagyon szépen köszönjük, és reményünket fejezzük ki, hogy mi hamarabb viszont láthatjuk őket a főiskolán. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Neked is köszönjük szépen.